A hazai dohánytermelés 85%-a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéhez köthető. Így érthető, hogy a szövetség 1999-ben Nyíregyházán alakult meg, és megyebeli vezetők vannak az élén. Kenyeres Sándor is dohánytermeléssel foglalkozó családba született, édesapja 40 évig dolgozott a fermentálóban. A madoszhoz a kapcsolódásom pedig gyakorlatilag magával a termesztéssel együtt van, hiszen a 99-es megalakulása óta gyakorlatilag figyelemmel követem a madosz munkáját, ez a munkámból is adódik. 2019-ben kaptam meg a küldöttektől a bizalmat, akik beválasztottak a madosz elnökségébe, és az idén megtiszteltek a bizalmukkal, és gyakorlatilag az elnöki pozíciót is most már betöltöm. Az új elnök fontos célkitűzése, hogy fiatalítsa az ágazatban dolgozók életkorát. Nagyon nehéz a fiatalokat a mezőgazdasági termelésbe bevonni, de a dohányfeldolgozásba talán picit még nehezebb. A magyarországi dohánytermelés európai szinten nem számít kiemelkedőnek. A teljes mennyiség 5-8%-át teszi ki. A hazai dohánytermesztés 85%-a koncentrálódik Szabolcs-Szatmár-Bereg megyére. Ez azt jelenti, hogy a dohánytermelőknek is ilyen 80-90%-a, az országban lévő dohánytermelők 80-90%-a itt tevékenykedik. Én úgy gondolom, hogy az elmúlt években nagyon sok dohányos családnak a anyagi megerősödéséhez, illetve a gazdaságának a megerősödéséhez hozzájárult a dohánytermesztés. Sajnos ez a kultúra, ahogy mondtam is, támogatások nélkül nem életképes, tehát nem lehet termelni. És a nagy foglalkoztatás miatt ugye nagyon sok olyan ember foglalkoztatunk, aki alulképzett, hátrányos helyzetű. Emellett a dohánytermelő területek jelentős része gyenge adottságú terület, és más növénykultúrát rentábilisan nem lehetne rajta termelni, ezért is fontos, hogy támogatásban részesüljünk. Ez az alapja mindennek, tehát ez kell ahhoz, hogy működjön tovább az ágazat, és abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a kormány látva az ágazat foglalkoztatási szerepét, ezt figyelembe véve biztosítja számunkra a támogatást, és ez biztosítja azt, hogy a dohánytermesztés fennmaradhat Magyarországon és Szabolcs megyében. A hazai dohánypiac stabil, kevés olyan növénykultúra van, amelynél egy vagy akár több éves szerződést is kötnek a felvásárló cégek, miközben a felvásárlási árat évente felülvizsgálják. Ezzel biztosítják azt, hogy a termelés kiszámítható legyen.